Mindenkinek megvan a saját nehéz története, viszont nem mindegy, hogy áldozatok maradunk benne, vagy pedig felhasználjuk arra, hogy jobb emberekké váljunk. Sziasztok! A mai videó arról fog szólni, hogy hogyan tudsz kikerülni ebből az ilyen victim mindsetből, hogyan tudod átállítani a gondolkodásmódodat arra, hogy a veled történt traumák vagy rossz élmények ne visszatartsanak, hanem arra tud felhasználni, hogy tényleg előre tudj haladni, és egy jobb emberré tudj válni. Tisztában vagyok azzal, hogy a mai világban nagyon sok igazságtalan helyzet van, és hogy senki sem tehet arról, ami éppen vele történik, viszont az mindenkinek a saját felelőssége, hogy utána mit kezd vele. Tehát lehet, hogy veled mondjuk történtek nagyon rossz dolgok, akár gyerekkorodban, akár mostanában, viszont a te felelősséged az, hogy az adott helyzetből a legeslegjobbat hozd ki. Igazából minden szituációban arra kell fókuszálni, hogy mi az, amit te tudsz kontrollálni. Nyilván az, hogy mások hogyan viselkednek veled, mit tesznek, az nem a te kontrollodba áll, tehát azzal nem is érdemes foglalkozni, hiszen az ő problémájuk, viszont az, hogy te hogyan reagálsz rá, hogyan viszed tovább azt az adott eseményt vagy történést, az viszont a te dolgod és a te munkád. Na de hogyan is tudod pontosan felismerni, hogy te éppen ebbe a victim mindsetedbe vagy, vagyis igazából ebbe az áldozat szerepbe? Igazából a dolgod nagyon egyszerű, tehát próbáld megfigyelni azt, hogy mi az, amiket szoktál mondani, általában másokat szoktál hibáztatni, vagy ez a tipikus kérdés, hogy miért pont velem történik, vagy hogy olyan szerencsétlen vagyok, senki se bánik velem úgy, ahogy kéne. És hogyha ilyen negatív kérdéseket ismételgetsz a fejedbe, ismerd fel, és utána ülj le egy kicsit magaddal. Szerintem például az is nagyon tud segíteni, hogyha ezeket a gondolatokat leírod, hogy mihez kapcsolható, tehát mi történt, ami által elkezdtél mondjuk ilyeneket mondani magadnak, vagy akár másoknak így mesélni az életedről, és amikor már le van írva, vagy igazából nem is muszáj leírni, viszont szerintem az nagyon sokat segít, de hogyha így látod, hogy itt van ez a mondat, amit nagyon sűrűn szoktál használni, és itt van ez a történés, ami kiváltotta ezt a mondatot benned igazából, akkor arra már tudsz reflektálni, és meg tudod nézni, hogy abból az eseményből mi volt az, ami igazából rajtad múlt, és mi volt az, ami a másik felen. Hogyha már sikerült tényleg így felismerni az ilyen áldozatszerep mondatokat vagy gondolatokat, próbáld meg minél jobban tudatosítani magadba. Tehát amikor jön egy ilyen gondolat a fejedbe, akkor mondd azt, hogy jó, most megállok, ezt most miért gondolom így. Igazából szerintem ez az első lépés, hogy felismered, és utána próbálod tudatosítani. Lehet, hogy ez történt, viszont attól függetlenül, már mondjuk történt veled valami rossz, te arra ugyanúgy tudsz pozitívan reagálni. Nem azt mondom, hogy ez egyből sikerülni fog, mert ezt tényleg gyakorolni kell, viszont amikor át tudod állítani igazából ezt a perspektívát, akkor az a mindennapjaidon is meg fog látszani. Mondok rá egy példát, nézzük azt, hogy mondjuk van pár barátod, akikről kiderült, hogy mondjuk a hátad mögött rólad beszéltek. Mit tudsz ezzel tenni? Az áldozat szerepben nyilván elkezdesz idegeskedni, szídni őket, panaszkodni, hogy milyen rossz barátok, viszont, hogyha sikerül kiszedned magad ebből a victim mindsetből, akkor át tudod tenni arra a fókuszt, hogy rendben, akkor lehet, hogy nem ők voltak számomra a megfelelő barátok, lehet, hogy úgy gondoltam, viszont most kiderült, hogy mondjuk mégse. És ezzel már tudsz valamit tenni. Tehát akkor el tudsz sétálni, tudod azt mondani, hogy rendben, akkor én most hagyom ezt a barátságot, és keresek olyan embereket, akik tisztelnek, és akiknek mondjuk, hogyha van bármilyen véleményük rólam, azt nem másoknak, hanem mondjuk nekem mondják el. Vagy másik nagyon gyakori példa, az pedig az, amikor valaki mondja, hogy hát igen, most ő azért van ott, ahol, mert neki ilyen gyerekkora volt, vele ilyen rossz dolgok történtek, amikor gyerek volt, és igazából teljesen átadja a felelősséget akár a szüleinek, akár a testvéreinek, akár a többi családtagnak, és őket próbálja felelősségre vonni annak érdekében, hogy ő jobban érezze magát, ugyanúgy ilyen áldozatszerepben marad, hogy én akkor gyerek voltam, nem tudtam ezzel semmit tenni, ami így is van, tehát nyilván gyerekként nem tudunk feltétlen ilyen helyzetekből rögtön kikerülni, viszont az, hogy te utána mit viszel el belőle, és hogy milyen életed lesz, az csak is a te felelősséged, és ezért nem lehet hibáztatni se a szüleidet, se a testvéreidet, se senkit, csak magadat. Szóval, hogyha tényleg most olyan élethelyzetben vagy, amivel nem vagy megelégedve, az igazából senki másnak
nem a hibája, csak is a tiéd. Tehát, hogyha olyan élethelyzetben vagy, ami nem tetszik neked, amiből szeretnél kijönni, akkor az a te döntésed, hogy ott vagy, az is a te döntésed, hogy abból kilépsz-e, vagy nem. Sajnos gyerekként nincs meg az a lehetőségünk, hogy döntsünk arról, hogy hova születünk, hogy éppen mi történik körülöttünk, hogy kik lesznek a szüleink, viszont tényleg az idő elteltével van abban döntési lehetőségünk, hogy mi folytatjuk ugyanazt, amit mondjuk a szüleink csináltak, amikor mi voltunk gyerekek, vagy pedig megváltoztatjuk, és a kettőnek közöse lesz egymáshoz. Rengeteg, de rengeteg olyan embert ismerek, akinek mondjuk nem volt a legjobb családi háttere, viszont elképesztő sikereket tudott elérni így is. Szóval ez teljes mértékben rajtad múlik, és nem azon, hogy mi történt veled. Sőt, sokszor az ilyen traumák tudnak benned olyan hajtóerőt igazából kialakítani, ami tud téged jobban előre vinni. Csak nyilván erről döntést kell hoznod. Ugye pont erről beszéltem, hogy választhatod azt, hogy áldozat maradsz, és hibáztatsz mindenkit, és panaszkodsz, hogy miért itt van az életed, vagy mondod, hogy rendben, ez nem az én döntésem volt akkor, nem tudtam vele nagyon mit kezdeni, viszont most már tudok, és most eldöntöm azt, hogy én más életet szeretnék magamnak, és mondjuk a jövőbeli családomnak is. Kicsit hozzákapcsolnám ehhez a témához azt is, hogy ha te nem hiszel saját magadban, akkor nem várhatod el másoktól, hogy higgyenek benned. Ha te nem húzod meg a saját határaidat, akkor mások fogják meghúzni, viszont egy sokkal alacsonyabb szinten, és sokkal kevesebb mindent fogsz megkapni, mint amennyit mondjuk érdemelnél. Pont ezért nagyon fontos, hogy kezdj el dolgozni magadon, ismerd fel azt, hogy mi az, ami neked belefér, mi az, amit te nem szeretnél elfogadni, és igazából építsd ki a saját értékrendedet, és a saját identitásodat is, mert hogyha ezek megvannak, akkor sokkal könnyebb lesz akár a céljaid érdekében lépni, akár kitalálni, hogy pontosan mit is szeretnél kezdeni az életben, mert nyilván, hogyha nem ismered magad, egyrészt nem tudsz hinni abban, hogy te képes vagy az adott dologra, illetve nem látod azt, hogy mi az, ami neked jó lenne. És őszintén szólva, minél többet dolgozol magadon, minél jobban megismered önmagadat, annál kevésbé fogod eltűrni azokat az élethelyzeteket, meg azokat az embereket, akik nem illenek bele igazából az értékrendedbe, nem illenek bele abba az életbe, amit te elképzeltél saját magadnak. Amikor tényleg hiszel magadban, akkor az se fog téged érdekelni, hogyha senki más nem hisz benned, mert ott van a legfontosabb dolog, és az te vagy. Őszintén mondom, hogy szerintem a legfontosabb emberi kapcsolat, amit ki kell építeni, az a saját magaddal való kapcsolat. És hogyha ez nincsen meg, nyilván lehet támaszkodni külső emberekre, barátokra, családtagokra, akár a párodra, viszont nem leszel soha olyan stabil, mint amikor tényleg önmagaddal van egy szerető kapcsolatod, és tudsz magadra is számítani. Tehát összefoglalva, nyilván az a legfontosabb, hogy először elfogad a múltat, elfogad azt, ami történt veled, felismert, hogy mi volt az, amiről mondjuk te tehettél, mi volt az, ami igazából más döntése volt, és hogy utána eldöntsd azt, hogy mit viszel ebből el magaddal, milyen tanulságot, mi volt az, amit tényleg meg kellett tanulnod utána, miben kellett utána fejlődnöd, hogy jobb legyen ez az egész, és hogyha ez megvan, akkor nyilván ezzel párhuzamosan kezdj el magadon is dolgozni, akár nem tudom, tölts el minél több napot egyedül, nem azért, mert mondjuk nincs kivel elmenned, vagy nem tudsz kivel mondjuk programozni, hanem tényleg azért, hogy megismerd magadat, megismerd azt, hogy milyen vagy, amikor egyedül vagy, és ezáltal sokkal jobban fogsz tudni önmagadra is támaszkodni, hogyha megvan a magadba vetett hited is, megvan az értékrended, és megvan az, hogy tényleg te ki vagy. Illetve, ami még nagyon fontos, hogy minden helyzetben keresd meg azt, hogy te abban az adott szituációban mi az, amiért éppen felelősséget tudsz vállalni, és mi az, amit a saját kontrollod által tudtál irányítani abban a szituációban, mi az, ami egyáltalán nem a te irányításod alatt van, és azokat nyilván el is kell engedni, és csak arra fókuszálni, hogy mi az, amit te tudsz kontrollálni, mi az, amire ráhatásod van, és amire nincs, azt tényleg el kell engedni. Szóval ennyi is lett volna ez a mai videó, remélem, hogy tudtam valakinek segíteni, és hogyha szeretnétek még több ilyen tartalmat megnézni, akkor iratkozzatok fel. Sziasztok!